Sziasztok, hello, üdvözöllek a Csábízós Csábízda. Ezen a videóban viszont mindig egyszer, még azt hittem, hogy mit mondott? Igen. Hát én az előbb csináltam egy videót, csak le kellett töröljem. És várja, hogy nem én. No, is kezdem is. Én azért szeretem a grapefruitot, mert piros. Én azért szeretem a kéket, mert kék. Jaj, de vicces. Én azért szeretem a C-vitamint, mert van benne könyv. Milyen vicces ez? Én azért szeretek játszani Five Nights at Freddy's-t, a Demo 3-ost. Mert a barátaim is szeretik. Jaj, de vicces, Na azért szeretem a dinnyét, mert van benne piros, és végre tűzavatár lehetek. Nem is úgy kell mondani! Azt úgy kell mondani, hogy tűzidobár! Aha! Így akartam mondani. Figyeljetek, csinálják ott fent. Szóval második, harmadik, nem tudom, hogy hanyadik. Én azért szeretem megvenni a tévét, mert van benne áram. Jaj, de vicces. Valaki mindig bele akar nyúlni. Gondolom, itt jött valami tesó. De csak egy van, szóval kaka. Jaj. Én azért szeretek megfázni, mert akkor nem megyek iskolába. De most nem kitoltál magaddal, nem megfáztál és vakáció van. Ez hülyeség, miért találták ki? Mert megfáztam és vakáció van. Azt így takarítom a másik részem, és orrékül. Yeah. Én azért szeretem a dinnyét. Én azért szeretek a pólókat, mert faszák. Jaj. Én azért szeretem nézni az órát, hogy lássam, hogy mikor telle. Hogy adjál egy bugyit. Meg kell, hogy lehetne a videó. Mondd már ide. Kérlek. Mit? A bugyit. Azt a tudnél. Mondd már ide a bugyit. Akarok egy vicces videó. Hallgass már meg össze. De ott vár ide. Persze. Én azért szeretem megenni az órom. Én azért szeretem az almát, de túl sárga, piros, zöld. Mi van rá? És barna, mint a fos meg a szar. Na vissza így. Én azért szeretem az avatárt. Jó, van elektrik kaka. Jáááá.
Én azért szeretek videózni, ezek feliratkozom. Jegy. Na, én azért szeretem a kőt, mert van benne vér. Én azért szeretem a C-vitamint, ugye az nem ad erőt. Fúj, mire találták ki, hogy a C-vitamin nem ad erőt? Mire? Mondjátok meg. Mire nem ad a C-vitamin? Anya, mire nem adod? Miért nem ad a C-vitamin erőt? Mondd már meg! Mondd, és sárga a fogam, mert nem mosom a fogam. És ez igazából tényleg nem mosom. Hát jó. 3 perc múlva fél 12. Sok. Most viszont mondok 1, 2, 3, 4, 5, 5. Ez percek is. Én azért szeretek idomítani, igazából nem is idomítottam. Azért szeretek idomítani. Jaj, fejezd már be! Jó. Mind a ketten. Azért szeretek idomítani, mi abból lesz nagy erőm. Áj, de fucka. Ezért szeretem átakarni a szám. Ilyen gyerek meg a nézők. Mi értelme van, hogy ezt felvegyed? Nagy értelem. Na, mindegy. Én azért szeretem a vót. De azért szeretem a citromot, mert piros. What? Jó, egyszer lájkold, iratkozz fel, ha nem, akkor diszlájkold. Csá. Jó napot, szevasz!